Hát üdvözlök mindenkit innen az ország legunalmasabb flörtös vonaláról. Na jó, nem akarom megbántani itt a helyieket, de tényleg, tehát ez a Pusztaszabolcs és Dunaújváros közötti kis vonalszakasz, ez valami katasztrofálisan, gyötrelmesen unalmas. Az a 16 perc olyan hosszúnak tűnt, mint még életemben semmi. Na mindegy, most, hogy kipanaszkodtam magam, beszéljünk a pozitív dolgokról. Itt vagyunk Rácalmás állomáson, ahol rengeteg vasúti relikvia található, és egy új relikviával, egy nem is kicsi relikviával bővült ez a kis, nem is tudom, múzeumnak azért csak ne nevezzük, mert nem múzeum, de egy ilyen nagyon, nagyon kellemes kis kiállítás. Igen, nyilvános kiállítás. Majd megmutatom azért természetesen, hogy mi van még itt, de igazából volt már róla videó, beszéljünk most a mai nap ide került A23-asról, ami hát iparvasútnál A23, egyébként M31-es sorozatként futott, a MÁV ezeket tulajdonképpen tolatási mozgásokhoz, valamint tehervonat továbbításához vásárolta. De a története azért ennél érdekesebb, ugyanis ezeket először Egyiptomba gyártotta a Ganz Mávag, ugyanis egy pályázaton ők nyerték el azt a tendert, amit Egyiptomba kiírtak, és bár mondjuk annak idején azért a Ganz Mávagnak nem volt olyan nehéz ilyen tendereket nyerni, de most ezt hagyjuk is, a kor szellemét tekintve, de a lényeg, hogy 100 darabot kértek az egyiptomiak, és az első 50 pár darab leszállítása után nem igazán voltak elégedettek a géppel, leginkább motorikus problémájuk volt, és ezt orvosolva még 40 valahányat leszállítottak, azokkal már elégedett volt az egyiptomi vasúti társaság is. 98 darab lett véglegesen leszállítva, igen, most már emlékszem, a második etapban 42 volt még, ami plusz. És utána a MÁV is vásárolt ezekből a gépekből, sőt, képzeljétek el, még Egyiptomból 6-ot vissza is vásárolt, úgyhogy igen érdekes történetet járt be. Ő a Dunaferből jött, de társai rengeteg helyen az országban megtalálhatóak voltak, Ózdon, az Orosházi üveggyárba, és még nyilván itt meg sorolhatnánk rengeteg helyszínt, de talán nem is ez az érdekes, hanem az az érdekes, hogy ez a A23-as, amiről egy 2008-as képet találtam, amikor egészen rémes állapotban volt, most megújulva, ide ki lett állítva, nézzük is meg. Ja, beceneve Zetor. Jól néz ki, itt közben sikerült be is jutnom, és akkor meg... Látta, hogy képben van, visszajövök, akkor esetleg. Ja, nagyon szépen köszönöm. No, akkor meg is tudjuk nézni, hogy milyen szépen megújult. Kint már elmondtam róla igazából az érdekességeket. A MÁV részére egyébként annak idején 50 pár darab készült, azt hiszem 53 talán, vagy 55, de ezt majd helyesbítem a későbbiekben. De mint mondottam, ez a Dunafer Zrt., tehát itt Dunaújvárosi. Nem került messzire az otthonától, ott pedig a gyönyörű Ganz Mávag logó. Ja igen, hát arról nem beszéltünk, hogy ez az A23 064-es pályaszámú gép. Apró hibák mondjuk vannak, de ezeket el lehet nézni tudatában annak, hogy hány éves gépről beszélünk. Az is csoda, hogy bármilyen ráfordítással megmenekült attól, hogy szétszedjék valahol, és igazából itt egy vasúti emléket fog őrizni Rácalmáson, ami bárki számára tulajdonképpen megtekinthető. Nagyon szép lett ez a gép. Ez például tuti, hogy most került ilyen szépen vissza rá a logó is, meg a Dunafer Zrt. Dunaújváros. De nagyon patika lett tényleg, és külön köszönöm, hogy be is engedtek. És hát itt mellette, akkor ha már itt vagyunk, az M40-es is, ami azért jóval nagyobb kultusznak örvend, mint a Zetor, de mi most azért jöttünk az Zetor miatt, hiszen itt Rácalmáson már volt szerencsém ezeket filmezni, hiszen ezek a gépek, illetve ez a gép, illetve a kocsi már régebb óta itt van, valamint itt van mellettünk egy alakjelző is. Pont most szállt rá a madárka. Nagyon szép lett. Ja igen, hát meg egy
vízdaru. Ugye, ahogy mondtam is, hogy Egyiptomba kezdte meg tulajdonképpen a típusa pályafutását, Egyiptomba ezek túlméretezett ilyen mechanikus ventilátorral lettek szerelve, ugye nyilván az extrém meleg miatt, valamint extra porvédelmet kapott a gép, illetve jól szellőzhetővé tették a vezetőfülkét, ami egyébként konkrétan nem tudom, hogy mit jelenthet, ettől függetlenül ezt mint egy ilyen adalékinformáció hozzáteszem. Ja igen, és mondtam, hogy helyesbitek, 53 darab készült Magyarországra, és 98 került ki Egyiptomba, amiből 6-ot visszavásároltunk, de az benne van abban az 53-ban, amiről itt most beszélünk. Egyébként az, amit visszavásároltunk Egyiptomból, az még az első generáció, tehát az még az a generáció, amivel az egyiptomiaknak volt problémája, leginkább motorikusan volt. Nem volt olyan nagyon ismert típus hibája, de a motorral voltak a kezdeti időszakban gondok, viszont ezeket elviekben megoldották, és a későbbiekben azért ezek nagyon jól, jól dolgoztak, igen, ezt akartam tulajdonképpen elmondani. Én nagyon örülök, amikor egy ilyen iparvasúti járművet egy ilyen helyen látok, mert inkább egy ilyen helyen lássam, ahol itt lehet látni, hogy körbe van kerítve, itt most aki az egyik ember, aki itt foglalatoskodik bizonyos dolgokkal, ő is itt mondta, hogy azért itt szeretve vannak ezek a gépek, nem véletlenül intézték el, nem véletlenül kerülhetett ide. Sokkal jobb így látni, mint amikor bemegyek a Istvántelki csarnokba, és látom végig rohadni a járműveket bent. Nem a vasút történetéről beszélek most, hanem a csarnokról ugye van is videóm. Sokkal, de sokkal jobb ez a helyszín, ha már dolgozni ezek a gépek nem tudnak, vagy már nem kell, hogy dolgozzanak, mert már van helyettük modernebb gép. Úgyhogy én örülök neki, hogy Rácalmás bővült egy újabb mozdonnyal itt a Pupos után. Még egy kis ránézés a A23-ra, ugye még egy érdekesség, hogy ha az utolsót tekintjük a legfiatalabbnak, akkor hát miért ne tekintenénk, azt 1960-ban gyártották le, úgyhogy nem nehéz kiszámolni, hogy a legfiatalabb is ezek közül a gépek közül 64 éves. Nagyon szép. Meg ez az egész park, láthatjátok, hogy rendezett, locsolva vannak a növények, szépen be van rendezve a lehetőségekhez képest, és egyébként jól látszik a darunak a helye. Ugye ott az egyik, itt a másik, hogy megnyomta a földet. Nagyon klassz. Hát akkor azért a Puposra is tekintsünk rá, ha már itt még van időnk a flörtünk érkezéséig. Csodálatos M40-es Pupos becenévvel. Ugye a Pupos becenevet nem csak ő kapott, hanem van a Deutsche Bahnnak egy tolató mozdonya, amit használunk itt Magyarországon is, főleg a 4-es vasútvonalon szoktam látni, bármennyire, meg Győrbe is van, bármennyire sokaknak nem tetszik, annak is az egyik beceneve az, hogy Pupos. Ugye egyébként neki is volt egy iparvasúti jelölése, az A27, és hát egy picit fiatalabb járművekről beszélünk, hiszen 63 és 70 között gyártották a M40-eseket, tehát a legfiatalabb azért 10 évvel fiatalabb, mint a itt látható A23. Tényleg nem lehet jól összefotózni őket? Megpróbál? Nézzétek, egy ilyet azért össze lehet kombinálni. Megpróbálok egy jó képet, hát ha jó lesz az index képnek. No, ugye itt már ilyen cuppangatós történet van. Most idefele nem láttátok, idefele a zónázóval jöttem, ami egy pár éve van, ez egy újdonság, hogy alig áll meg pár helyen Szabolcsig, és utána meg Újvárosig mindenhol. És a lényeg, hogy visszafele viszont most a Személlyel megyünk, ami pedig ugye a régi pályán megy, nem pedig az új elkerülőn. Így tehát Ercső és Dunai finomító érintve lesz. No, majd most válik el tulajdonképpen a elkerülő, illetve a régi vonal. Hát mi a régi vonalon megyünk. Hogy ennek az elkerülőnek milyen értelme van? Tulajdonképpen semmi.
elszórhattunk rá rengeteg pénzt, amiből biztos jó sokat el is loptak, de valójában igazából 62 ennél jobb elkerülőt lehetett volna építeni más vonalakon, vagy akár ezen a vonalon másutt, mint ez. Igen? Igen.